Ugyanúgy, ahogy a ma már idézett, első versenynapon a tét, a villa kényelme, a villa luxusa, 1-0-ra a kihívók vezetnek. A rajtnál a két Vivi felkészülni. 3-2-1! Ferenc Vivi és Halász Vivi vetik ki magukat a rajtból a bajnoknak. Pénteken még egy már-már epikus párbajban kellett biztosítani a helyét az exatlonba, és ez sikerült neki Adél ellenében. Tehát ő valamivel fáradtabb kell, hogy legyen, hisz Ferenc Vivinek a végjátékok megnyerése után a két hetes hajszában már nem volt dolga a párbaj estéjén. A kihívó a parton, Halász Vivi most mögötte a medencébe, hatalmas lendülettel jön, érkezik, és jön ki a medencéből. Ferenc Vivi jön át a háló alatt, és Halász Vivi most érkezik ehhez a hálóhoz. Még pénteken a párbajon csúnyán beütötte a pályán a fejét Halász Vivi, de nem olyan fából faragták, hogy megálljon, föladja, hanem jön, harcol. Dani is ezt kiabálja neki a pálya széléről, hogy harcos vagy. Jön a sárasztalhoz és kezdi a kúszást, miközben Ferenc Vivi már ott van a homokzsákkal. Odaér, de nincs találat, ez elrepül, még van egy homokzsákja, és most megmoccan, és befordul a kalitka. És egy bent van, és fordul Halász Vivinek is. És kettő bent van, 2-0 a kihívóknak! Múlt héten a bajnokok nyerték a villát, ezért egy hete élvezik a villa kényelmét, luxusát. 6-1-re viszont most a kihívók vezetnek. Ha a bajnokok is kényelmesen akarnak élni, aludni, létezni luxus körülmények között, akkor lassan valamit ki kell, hogy találjanak. A rajtnál Marci és Andrés. Felkészülni! 3-2-1! És nem győzöm hangsúlyozni. A végelszámolásnál, a célegyenesben, ahova ma befordultak az exatlonisták, 29 versennyel, az utolsó összecsapás előtt. Nem mindegy, hogy ki alszik kényelmesen, ki lakik jó körülmények között, és ki az, akinek a tábor puritán körülményeivel kell szembesülnie. Andrés, jön le a csúszdán, Marci most mögötte, Andrés már benne a medencébe. Marci is érkezik a medencéhez, de Andrés már a medence partján jön ki. Marci hatalmas tempókkal próbálja befogni, de Andrés jön tovább. Marci is oda teszi magát, keményen küzd, harcol. Húzik a háló alatt, Andrés pedig jön az utolsó szakaszhoz. Bújik át, Marci fogja a kötelet. Andrés érkezik az asztalhoz, és fekszik be a kötelek alá. Marci jön. Megállíthatatlan a kihívó is, és a bajnok is. Andrés hozza az akadálypályát. Marci kúszik, mászik, érkezik, és jön ki. Andrés, bang, elsőre megvan. Marci is ott van. Fogja a homokzsákot, és kezdi dobni a csillagot. Andrésnak egyből bent van egy, és kettőből megvan. Szépítenek a bajnokok, 6-2. Jó, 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 jó
az állás jelen pillanatban, a kihívók vezetnek a villáért folytatott küzdelemben. Következik a második kiválasztási kör utolsó összecsapása Dani és Bálint között. Felkészülni! 3, 2, 1! Bálint és Dani! Zászlók lent és karika! 1, 2, Bálint egy mozdulattal vezet, Dani is ott van mögötte. Bálint jön ki, és küzdik föl magukat, Dani is tartja a lépés, sőt, Dani van elől most! Bálint, Dani! Dani érkezik a csúszdatetőre elsőnek! Benn a medencében, Bálint most veti be magát! Dani kapaszkodik, jön ki mindkét atléta, mindent bevet, most Bálint van elől! Dani jön mögötte! Bálint vagy Dani? Na, az, amit most itt égetnek, az az exatlon! És bújnak ki! Teljesen együtt a két atléta! Háló alatt küzdenek, harcolnak, jönnek! Dani egy fejjel hozza az akadálypályát! Bálint is odaér! Homokzsák! Páf! Elrepül! Bálintnak megvan, Daninak is! Megint egyszerre mozog a két kosár! És pattan a labda, pattan, lepattan, és belülről jön ki Bálintnak, Daninak bent van! Jönnek vissza! Dani érkezik vissza a dobóponthoz! És megcsinálja! Szépítenek a bajnokok! 6-4! Kettőre vezetnek a kihívók a rajtnál, Andris és Viktor. Felkészülni, 3, 2, 1. Benn vannak a csúszdába a fiúk, és most a medencébe. Na, Viktor érkezik a parthoz elsőnek, és jön is ki elsőnek. Andris is ott van, és be is hozza most. Egyszerre fordulnak át, és Andris van egy lépéssel előrébb. De egyszerre csapódnak le a kapuk, és jönnek a bujkáló részem. Bang, bang, bang. Andris érkezik elsőnek a hálóhoz, zászló. Egy lent mind a két fiúnak, kettes zászló. Hármas, és jön a csíle. Egyszerre kezdik el tolni a csílét, nincs különbség a két atléta között. És Andris egy mozdulattal, igen. De a csúszdában is szinte együtt vannak, András talán egy hajszállal vezet. Nagy levegő. Lehúzza magát, egyes laszti, kettes laszti, és egyszerre jönnek föl a víz alól, és jönnek a partra. 28 versennyel a vége előtt, ádász küzdelem bajnokok és kihívók között, és a tét nem kicsi, a limuzin, a magánrepülő, a milliárdosok élete. Soha nem látott díj az exatlonban. És hullanak a kockák, már csak 3 Viktornak, Andrisnak is 3, már csak 2, már csak 1 mind a két fiúnak. Érkeznek vissza, Viktor, páf, Viktornak egy sem, Andrisnak sem. Egyszerre kezdik a dobást, hát miért is lenne különbség bajnok és kihívó között? Nincs találat, nincs találat, nincs találat. És nincs találat! Mennek a karikákért, gyűjtik a karikákat. Andris érkezik egy mozdulattal előbb, vissza, és kezdheti a dobást. És Andris megcsinálja! Kiegyenlítenek a bajnokok! 3-3! Hat-négyre vezetnek a bajnokok az élményért, a sohasem volt élményért folytatott ádász küzdelemben. A rajtnál Andris és Bálint. Felkészülni, 3, 2, 1. Benn a medencében ebben a pillanatban, és
egyszerre jönnek ki. Ugrás, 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 fönt az akadálytetőn. Bálint érkezik elsőnek, ő nyitja a kaput elsőnek, de Andris is ott van közvetlenül mögötte. Bálint, na itt komoly sebességre kapcsolt. Második zászló, jön lefele, megvan a harmadik is. Andris második, harmadik, Bálint, Csille. Andris most ér oda a Csilléhez, Bálintnak pedig már lenne a zászló. Veti bele magát a medencébe, a medence közepében landol. Önveszélyesen fut Herceg kis Bálint. Tudja, 6-4-nél nagyon kell a pont. Ha ezt a különleges élményt a kihívók maguknak akarják, nyitja a sorompót. Andris most jön ki a medencéből, Bálint pedig az akadálypályáról érkezik. Homokzsák! És kezdi a dobást. Páf, 2 lett. Még 2. Már csak 5 van. Már csak 3. Már csak 2. Bálint, Bálint. Letakarítja az asztalt. Andris. Andris. Bálint taktikát vált. Ő is a szokásos módon dobja a karikát. És ez bejön. Szépítenek a kihívókat! Bálint! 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 Kihívók vezetnek a végjáték első fordulójában. Jön az első női meccs. Vivi Izával fut. Felkészülni. 3, 2, 1. Ugranak ki a lányok, és kezdik a rohanást. Az akadálypályán, az egyik leghosszabb akadálypályáján az exatlonnak, és Iza két mozdulattal vezet, fordul át, és jön ki. Körülbelül 2-3 méter előnyre tett szert. Iza! És forgóajtó kezdi a bujás kúszást, érkezik a tolóajtóhoz. Megvan. Vivi mögötte, körülbelül 3 lépéssel. Iza jön keresztül a piramison, és jön a zászlókhoz és a mérleghintához. Iza érkezik elsőnek az átlépőhöz, Vivi mögötte. Iza, forgóajtó, még mindig ő vezet. Első zászló, második. És elakad a másodiknál, ezt Vivi kíméletlenül kihasználja, és egy mozdulattal elővégez az alagút tekeréssel. De egyszerre jönnek ki, teljesen együtt a két atléta, ugyanúgy, mint az első férfi futamban. Dobófák, parítják. Vivi, páf, lepattan. Izának nem talál. Iza megdől és leesik. Vivinek megmoccan, de nem. Izának len van a második. Parítja a kézben, Vivi szedi össze a dobófákat, Iza dob, páf, és megcsinálja! Kiegyenlítenek a bajnokok, 1-1! Az állásbajnokok és kihívók között a végjáték első fordulójában a rajtnál Dani és Ákos. Felkészülni, 3, 2, 1. Na lássuk, hogy hogy bírnak egymással. Két tökéletesen képzett fegyver az exatlonban. Dani és Ákos. Ákos talán most az akadálypályákat tekintve a leggyorsabb.
Az összes atléta közül Ákos érkezik a tolóajtóhoz elsőnek. De Dani is pokoli tempóra képes ma már az akadálypályákon. Nagyon hamar fölkapta Józsa Dani az exhaton tempóját, ritmusát. Ákos ritmusát azonban szinte lehetetlen elérni. Visszanyúl a zászlóért, és így is egy akadálysorral vezet majd Ákos. Nem véletlen, hogy a mexikóiak ellen, a világ leggyorsabbja ellen is képes volt győzni. Fák a kézben, Dani most jön ki az akadálysorba. Páp, nincs találat. Egy megvan Ákosnak. Repül. Dani, nincs találat. Két fal kezében, egy megvan Daninak. Ákos megvan a második Daninak is. Jön a parittya. A parittya fog dönteni. És Ákos megcsinálja. 2-1 a kihívóknak! Ákos! Ákos! Egyre vezetnek a kihívók jelenállás szerint a végjáték második fordulójában. Bálint és Dani. Felkészülni. 3-2-1. Na lássuk, hogy bír egymással a bajnok és a kihívó. Egyszerre érkeznek ki, és a létrák ki van fönn. Elsőnek egy pillanatra megbotlik Dani. Bálint ezt kíméletlenül kihasználja, érkezik az első zászlóhoz. Dani is ott van. Ő most van az elsőnél, Bálintnak, megvan a második, Dani most jön a második zászlóhoz, Bálint pedig a föld alatt, és már jön is ki Bálint. Ugyanúgy, ahogy Ákos átfolyik az akadálypályán, zászló helyén jön át, Dani is ott van az akadálynál, húzza a karikát, alagút lent, Bálint érkezik, és nyugodtan rakja ki a muníciót. Páf, kezdi, ez rövid, második, és egy bent van Bálintnak. És kettő bent van Bálintnak. Ez elrepül. És Daninak is bent van egy. Bálint! És megcsinálja! 3-1 a kihívók javára! Hosszú hetek kispadozása után Krisztián újra versenyben, azzal az ígérettel, hogy ez most fájni fog. Ellenfele Bálint. Felkészülni. 3-2-1! Robbannak ki, és kezdődik a tekerés. Őrült módon tekerik, és egyszerre érkeznek a felfelé vezető ághoz. Robbannak ki teljesen együtt a két atléta, amikor a zebrán jönnek át. És egyszerre vannak benne a szökőkútban is. Jönnek a hotelhez, belefeszülnek. És Bálint, Krisztián majdnem teljesen együtt. Metró, kuka. És Bálint érkezik elsőnek a taxinak, de Krisztián is lemaradva azt a mindenit. Több hét. És újra versenyben. Homokzsák repül. Egy fönt van Bálintnak. Egy fönt van Krisztiánnak. Bálint megcsinálja. És ő jut az elődöntőbe. Köszönjük, hogy követtek minket. Ne feledjetek feliratkozni csatornánkra itt lent. És több videóért itt és itt tudtok jelentkezni.